Mehet. Itt a... Vagy nem tudom. Jó, mehet. Segítség! Itt vagyok! Andi, harapjál meg bele. Tudod, mi van benne? Disznó. Igazad van, Balázs! Ez nem mehet tovább, nem álltam fel. Tanulni kellett volna. Tanulni. Mert a tudás az mindig másé. Látszik, büdös vagy, gyere! Sziasztok! Mi nem készültünk igazából, úgyhogy ez egy improvizáció lesz. Nézd le rám, ó Istenem! Itt is az ellen. Jó. Monácskának a száját ki kell húzni. Nem elég jó, fekete a szemed. Úristen! Úgy érzem, újra látnom kéne, bár tele van még a szívem vele. Áruld el, otthon ő vagy új helyen. Na, gyerekem, most van elegem. Most jön tüdőgyulladás. Felfázás, tüdőgyulladás! Egy más már nem fog feküdni a izén! Hospizba. Miért a ruhámmal jöttetek be? Mutassuk meg mi az! Ez szuper produkció. Szerintem egy széret. Szerintem nem is kell más. Hallgatok, én úgy segítünk. Úristen, Máté, mi történt? Mi van veled? Nem tudom, talán szerintem elraboltak, meg is vertek. El fogsz késni, és hülye ajtó. Kedves Máté, azon egy dolog, hogy... Nem kell felolvasni. Mi az iskola. Ábel egy büdös csicska, akinek... Ez a helyzet, jaj, de nehéz. Mutassuk meg mi az a lábtörés! Doboljál. Szóval ezzel mit csinálják? Boszorkány. Egy boszorka van, 3 fia van, iskolába jár az egy. Jöhettek! Mehettek! Most hova küldted őket? De jöhettek a fiúk! Siessünk, na már nem sok időnk van.